Sziasztok srácok, én Bence vagyok és folytatjuk a Sekiro Shadow Die Twice végigjátszásunkat. Az előző részben, nem is tudom miket csinálni, nagyon-nagyon komoly dolgokat, egy csomó minibosszal végezgettünk, de most valami centipede démon van, úgyhogy hát lássuk, amit látnunk kell. Nos, hát itt jártunk. Oké. Ne. Nagyon kicsi a hely, ez a baj. Oké. Nem nagyon kaphatok be ütésbe, itt nem lehet hillálni, én azt vettem észre. Oké. Ne, get! Centipede giraffe. Az a baj. Hillem az van, csak nem igazán tudom használni. Na, hát ezzel is most itt el fogunk tölteni legalább egy órát. Tehát ezt bírom, a játék szopat egy órát, enged egy 10 percet, majd megint egy olyat elétkúr, megint egy olyan enemit elétkúr, akinek ki kell ismerni a technikáit mindenért. Baj, bazd meg. Szerintetek mit látok, bazd meg? Semmit, geci. Yellow gunpowder, prayer bed. Hát az egész gyorsan megvolt. Ahhoz képest, hogy mekkora szopás is lehetett volna ebből. De csak azért, mert nagyon ügyes vagyok. Na jó, visszamegyünk. Ide a sculpture-höz. Ugye hát ezek kötelezőek, ezek a bosszok, tehát nincs az, mint ott fönt például ott volt valami csávó, hogy ott elfuthatok mellette. A büdös slow fast. Jó, suppress sound, nem kell suppress sound. Midair protézis tool. Mondjuk ez nem lehet az olyan rossz. És akkor várjatok már ezt a izét.
próbáljuk ezt. Tehát mindegy. Próbáljuk ezt. Jó. Na, faszikám meg volt. Gondolom én most erre kell jönnöm. Már úgy erre, hogy jó fele jövök, tehát ott a dungeon fele is lehetett volna menni, de hát ott mondjuk ott nem tudom merre. Hát ide nem mennék. Erre meg nem tudok. Ott essek be szerintetek, oda ott víz van alatta, vagy mi? Tehát ott be kéne esni? Aha, hát itt megpusztulok a gecibe, a sötétbe, valamibe. Ja, hogy ez... Nem, ez locked. Merre kell itt menni? Ez meg a másik, hogy nem egyértelmű ezért. Tehát nincs az, hogy Mission 1, öld meg ezt, Mission 2, öld meg ezt. Nem, itt odabassza a játék az egészet, és neked kell rájönni. Na, én őt most le tudom vajon győzni. Érted? De erre mi van? Egy rohadt ilyen kígyó! Ez a másik, ebben a játékban ez meg annyi... Ó. Ez idefele hogy nem jöttem? Ez a gyíkok barlangja, bazd meg, vagy mi? Ez ugyanilyen centipede fos. Poison? Fasz. Mi a fasz? Na ez feltétlen kellett ez az ugrásom, basszam meg. Ezek mind ugyanilyenek, csak kicsiben. Aha. Szuper. Mind nagyon jó. Ezeket a mérgezéseket hagyjátok már abba, bazd meg. Légy szíves. Köszönöm. Honnan? Hol vannak? Jó. Itt én nem vágom most itt megint, hogy bazd meg merre kell menni. Arra kell menni?
erről jöttem. Erre nem voltam még. Az fix. Viszont nincs olyan sok HP-m. Aha, gyönyörűen visszatértem. Nem tudom, merre kell menni. Na hát azt néztem, hogy nem erre fele kéne elkalandozni. Persze erre is lehet majd. Hanem csak itt a castle-be kéne visszajönnünk. Ide. Mert itt van egy boss, akit nem győztünk még le. Néznem kell valami útmutatást, mert hogy egyedül bandokolok, hát itt el lehet tévedni. Nagyon jó. 2 prayer bedünk van. Úgyhogy... erre felé kell menni. Ezeket nagyon jó lenne stealth-be kinyírni. Vele? Jöjjöjjöjjöj, találnál ki, bazd meg, hova mész. Nagyon jók vagyunk, srácok. Nyugi, nyugi, nyugi. Ha! Mondjuk erről azért kurvára nem volt szó. Ezt itt kinyitjuk, és visszamegyünk. De ez valami brutális az. Nekem nem az egy, mert ha csak egy lenne, de... Vagy nem csak egy van. Ez így az off lesz. Kioffolnak, bazd meg. Legyen bár, mindegy. Kinyitottam azt az a kaput, már fél siker. Repeated resurrection cannot be performed repeatedly over a short period of time, but abating Oké, így már értem. Jó. Gyerünk. Divine Conflict. Nyitottuk azt a kaput. És Marci nénit elkapjuk. Szerintem ő ilyen riadóztató asszony. A Marci nénit is baszik. Ez itt a baj, geci.
valahogy föl lehet ugrani! Stealthbe fogjuk megoldani, srácok. Legalább a riadós asszonyom kapta. Ez egy nagyon érdekes. Azt a kurva. Azért ez brutális, hogy egy ilyen enemi bazd meg mit bír. Nézzétek. Nézzétek meg! Nagyon durva, nagyon durva. Kijöttek már körbe csekkolnak a fiúk, hogy mi a fasz van. Tűnt fel neki? Ez itt mi? Oh. Oh! Egy sculpture. Nagyon jó, és ez az Ashina Castle. Ashina Dojo. Ez a dojo. Oké. Nyomunk egy restet. Nem tudom, mi fog most következni. Most tényleg már el vagyok veszve, hogy mik vannak. Mennyi skillünk van még, azt is megnézzük gyors, jó? 3. Ezt megvesszük, ez nem olyan rossz, ez nem tűnik olyan rossz. Jó. あれは一体何なのです。おちみそう呼ばれている。あれがアシナの秘策だというのですか。はい、飲んだもの生中には死なない。死ねぬようになります。エマ Lady Emma. És erre tudunk most menni? Ó, még egy ilyen fasztesen, de ebből legalább csak egy van. Ashina Elite Hinshuken Shaze! Az meg állj már legetsz. Oké, nyugi. Anyádat! Hát ez nem volt nehéz. Azt hittem jobban fog szopatni. Lightning reversal. If one is standing on the ground, lightning surges through them, making movement impossible. But if one is struck while in the air, the lightning can be dispelled from the body and sent an enemy instead. Aha. Na, ez ilyen villámozás lesz. Na hát ezt én nem fogom tudni csinálni. Mert én ehhez balfasz vagyok. Jó, akkor itt nem tudjuk hack the wall, pedig azt hittem, hogy ez valami titkos fasza. Na, mielőtt itt tovább megyünk, úgyhogy ez megvan, ez az Ashina Elite Guard.
Rest in peace. Oké. Nem volt nehéz. Felett. Ez hol a feszből? Ja, itt vannak ezek a megdobálós izék. Ja, hogy itt is be lehetett volna hozzájönni egyből. Az meglepetés lett volna mondjuk még ott az elején, ott lófasz 3-mal. És itt fölfele mi van? Ja, itt fölfele nem is bírok menni. Oh-oh. おじい様のご様子はどうだ。一心様は命を保っておられるのが Himátszára tudod, túlkereki nomá. そうか。巫女よ、もう一度言う。不死のちぎりを俺と結べ。できませぬ源一郎殿。 Genichiro. たとえひとたび敗れるとも命を落とし主を必ず取り戻す。それが我が忍びなれば。 Ó, ez 迎え de に参上いたしました。今しばらく Ajaj. お待ちくだされ。 Hú, srácok. なるほどな。貴様を殺しきらぬ限り流因を我が手にはできぬよ。 Nagyon jó. Ő 参る。忍びよ。 Genichiro. 再び間に合えよ。 Gondoltam most ráugrok, de hát nem jött be. Az igen, az meg hátra is estem a nyilától. Nyilas Mihály! Au. Shinobi protézist próbáltam benyomni rajta, de hát nem igazán jött be. Na, ez nagyon valószínű, hogy ebbe a részbe Genichiro Ashinát nem fogom tudni megölni, de nem vagyok benne biztos. Azt a kurva! Ez az íja, ez valami nagyon basszú egyébként. Jó, nyugi. Jó.
elkapod. Aha. Oké, ez rip. Ez rip, srácok. Genichiro Ashina Master fasz kinyírt a gecibe. Innen fogjuk folytatni, srácok, jó? Mert most nem lesz már ma kedvem szerintem, vagy ebbe a részbe semmiképp. Köszönöm most, hogy velem tartottatok, sziasztok!